Sziasztok, Paksi László vagyok. Ez a videó az áramfejlesztő regulátoráról fog szólni. Hogyha a belső égésű motornak emeljük a terhelését, akkor visszaesik a fordulatszám. Hogyha a belső égésű motor egy autóban dolgozik, akkor ha visszaesik a fordulatszám, visszaesik a sebesség is, akkor az ember több gázt nyom neki, ezzel tudja ellensúlyozni. Hogyha stabil motorként van használva, akkor kell valami külső szabályzó, ami próbálja stabilan tartani a fordulatszámot. Ez a külső szabályzó, ez a regulátor. Még James Wattnak a gőzgépén is volt egy regulátor, ő egy centrifugál regulátort használt. Ez úgy működött, hogy egy forgó tengelyen, ferde pályán el tudtak mozdulni súlyok, minél nagyobb volt a centrifugális erő, annál inkább kifele mozdultak a súlyok, minél kisebb volt a centrifugális erő, akkor a gravitáció miatt annál visszább, tehát beljebb mozdultak a súlyok. Ez az elmozdulás egy kilincsszerkezettel, egy rudazattal egy pillangó szelepet mozgatott. A pillangó szelep szabályozta a gőznek a mennyiségét. Alacsony volt a fordulatszám, a pályán gravitációsan beljebb mozdultak a súlyok, a kilincsszerkezet rudazattal kicsit nyitott a szelepen, a motorba több gőz jutott, emelkedett a fordulatszám, az emelkedett fordulatszám miatt megnőtt a centrifugális erő, a súlyok kijjebb mozdultak, a kijjebb mozdult súlyok a rudazattal, kilincsel kicsit zártak a szelepen, kevesebb gőz jutott a motorba, és csökkent a fordulatszám. Ez így egy önszabályzó folyamat, ezt visszacsatolásnak hívják a vezérlés technikában. Negatív visszacsatolásnak, mert ugye az a célja, hogy ne engedje elszállni a fordulatot. Ilyen mechanikus regulátorokat használunk még a mai napig, leginkább fűnyírókban és ilyen kis stabil motorokban van, ahol csak egy pillangószelepet kell zárni. Az én esetemben nagyobb erőt kell kifejteni, mint egy pillangószelep mozgatásához szükséges erő. Itt különböző rugókat is le kell győzni, és különböző tengelyeket kell elfordítani az adagolóban. Ezt a nagyobb erőt csak egy nagyon nagy méretű centrifugális regulátor tudná megvalósítani, ezért én ilyen külső segédenergia bevitelű regulátort választok inkább. Lehetne külső segédenergiát bevinni vákuummal, sűrített levegővel, hidraulikával, mindegyikre van példa, de nekem a legkézenfekvőbb az elektromos. Az elektromos energia, az érzékelése is elektromos lehet, és a mozgatása is elektromos lehet. Most bemutatom a saját gyártású regulátoromat elsőnek, ebbe a műanyag dobozba kapott helyet. Itt van rajta egy címke, ezzel nem kell foglalkozni, ez a doboz is bontott. Az elképzelésem az volt, hogy a gázbobdent meg kell húznom, ezt én meghúzom valami kisméretű szervomotorral, úgyhogy kiválasztottam egy modellautó szervomotort. Hoppá! Ezt az úgynevezett RC szervót. Ebből egy jobb fajtát választottam, egy kicsit erősebb, fémfogaskerekes kivitelt, még így sem volt megfizethetetlen az ára. Kapott egy vaslemezből hajlított sasszét, ami tökéletesen illeszkedik a dobozba, bele van faragva a szervomotor, a szervomotornak a tengelyére kapott egy textilbakelitből esztergált tárcsát, amiben van egy beszúrás a bovden belső szálnak. Mivel a szervomotor mindkét irányba tud húzni, ezért úgy voltam, hogy mindkét irányból megcsinálom a bovden külső tartóját, és majd az lesz felhasználva, amelyik szükséges lesz. Úgyhogy megcsináltam, ez valami autóból származó bovden állítóka. Az én elképzelésem az volt, hogy érzékelésnek a generátoron lévő frekvencia direkt fordulatszámmérő kimenetet fogom használni. Hát azt hiszem, hogy ez W-vel jelenik, de ez már nem biztos. Az a lényeg, hogy az autógenerátorokon az egyik feszültség tekercset, ott az autógenerátor is egy háromfázisú állórésszel tekercselt generátor, szinkrongenerátor, csak ugye más feszültségszinten működik, mint az én nagy generátorom. Az egyik feszültségtekercset direkt kivezetik pontosan azért, hogy az föl tudjon menni a műszerfalra, és ott meg tudjon egy fordulatszámmérőt hajtani. Ahogy emelkedik a motornak a
fordulatszáma, úgy emelkedik a frekvencia, ez lineárisan gyönyörűen követi. Létezik is egy olyan frekvencia feszültség átalakító IC, amivel én ezt meg is próbáltam, tehát meg tudtam azt csinálni, hogy egy DC jelet előállítottam a fordulatszám függvényében, egy analóg DC jelet. A szervomotoroknak, ezeknek a kis RC szervoknak a meghajtása úgy működik, hogy egy PWM jellel van vezérelve, aminek a kitöltési tényezője számít. Valójában nem a kitöltési tényező számít, hanem a jelnek a szélessége, de hogyha kiszámoltam, hogyha egy 50 Hz-es frekvencián hajtom meg, akkor a kitöltési tényezőnek 5 és 10 között kell lennie, 5 és 10% között, ahhoz, hogy a szervó a két véghelyzetét felvegye. Találtam rá kapcsolást, ezt is meg tudtam vezérelni, egy 555-ös volt az alapja, ami problémát okozott, hogy a két jelet a fordulatszámjel frekvenciából előállított analóg DC jelet, és ezt a 555 meghajtó jelét nem tudtam összeilleszteni egymáshoz, mert a kettő nem lineáris, tehát közvetlenül nem tudtam összekapcsolni, mert ugye adott frekvencián kell az egésznek működnie, és adott frekvenciát tartva kell húznia a tárcsát, vagy a tengelyét fordítania a szervomotornak. Itt elakadtam, és segítséget kértem a Dani haveromtól. Ezt hoztuk össze, illetve hát ezt ő hozta össze. Ő azt mondta, hogy ezt PIC alapon lehet megcsinálni. A PIC egy olyan integrált áramkör, ami programozható. Mikrokontroller. Úgyhogy megtervezte hozzá a kapcsolást, megtervezte hozzá a nyákot, legyártattuk a nyákot, beültettük a nyákot. Ezen a részen van a tápegység, ami a 12 voltból csinál 5 voltot. Itt van egy mikrokontroller, itt különböző ledek szimulálják a kimeneteket, vagy az üzemállapotokat. Itt van egy olyan tüskesor, ahol programozni lehet, és az itt lévő tüskékre lehet a különböző ki- és bemeneteket rádugni. Ez a szervomotor, ez közvetlenül ide menne rá, így. Annyi különbsége, hogy nem ide, hanem egyel odébb. Itt vannak bemenetek, encodernek, potméternek, a szervomotornak, meg még másik kettő, az különböző tartozékoknak. A Dani haverom úgy gondolta, hogy ne a generátorból feljövő jelet használjuk, mert hogy jobb, zavarvédettebb jelet tudunk csinálni, hogyha egy optikai érzékelővel vesszük le a fordulatszámot. Egy optikai, ezt úgy hívják, hogy infravillás optokapu. Egy ilyen kis U alakú házban van, egyik oldalról egy fotodióda megvilágít egyik oldalról egy infraled megvilágítja a túloldalon lévő fotodiódát. Amikor közé kerül valami, akkor ezt a fénysugarat, fénynyalábot megszakítja, és így érzékel. Tehát ő így akarta megoldani. Ez is elkészült, elméletileg ide lenne belefogatva, és úgy kerülne bele a dobozba. Amiért még mindig nem működik, az az, hogy még mindig nincs rajta a program. Ez a regulátor ráadásul nem is erre az áramfejlesztőre készült volna, hanem állott kint nekem egy daráló, ez még arra készült volna. Nem készült el időben, úgyhogy vettem arra a darálóra egy gyári regulátort. Úgy voltam vele, hogy majd amikor elkészül, akkor ezt fogom felszerelni az áramfejlesztőre. Az 5 év alatt nem készült el, úgyhogy végül is erre is vettem egy gyári regulátort, és ezt a regulátort fogom most bemutatni, és ezt a regulátort fogom pedig a végén felszerelni az áramfejlesztőmre. Tehát ez egy gyári regulátor. Univerzális, elektromos érzékelése van, elektromos működtetése van. Én ilyet már használok kettőt is, az egyik a saját darálómon van, a másik pedig egy olyan hidraulika tápegységen,
ami 2 darab hasítógépet működtet. Nekünk nagyon bevált, majd el fogok róla mindent mondani. Én direkt megkerestem a forgalmazót, hogy egy ilyet tudna-e nekem biztosítani, ezt a videót elkészíteni, hogy be tudja mutatni. Azt mondta, hogy ezzel sajnos nem tud megtámogatni, mert én még kicsi vagyok, úgyhogy ezt én vásároltam meg. Majd a leírásba beteszem, hogy mi a típusa, nem konkrét linket, csak típust, majd rákeresel, hol mennyi, milyen formában mennyibe kerül, ha meg akarod vásárolni. Ugye 3 részegységből áll, 2 dobozban van csomagolva, ebben valójában 2 van. Van egy érzékelő, van egy beavatkozó, és van egy komputer. Pont úgy, mint ahogy a kicsinél. Az érzékelő, itt induktív érzékelő van. Ez ebbe a fémházba kapott helyet, külsején M16x másfeles metrikus menettel. Ezt angolul pick-upnak hívják, mint ahogy a gitárhangszedőt is. Van benne egy tekercs, illetve a közepén van egy mágnes, az a lényege, hogy a mágnes felmágnesezik kicsit a előtte elhaladó fémet, azért, hogy jobban tudjon érzékelni a tekercs. Így működik a gitárhangszedő is. Ez egy fontos dolog, ezt egy kollégám felhívta rá figyelmemet, nem ennél még használok én másféle ilyen induktív érzékelőket is, hogy ez nem egy igazi csavar, nehogy úgy megtépjen, mint ahogy azt meg lehet tépni, ugyanis ez egy részhüvely, egy vékonyfalú részhüvely, ezt, hogyha jó alaposan megtépem kulccsal, el tudom szakítani. Úgyhogy ha nem vagyok biztos a dolgomban, inkább kenjem meg valami menetrögzítővel. Egy darab anya jár hozzá, amit én sérelmezek, mivel hogy 2 anya közé kellene beszorítani. Valószínűleg úgy gondolkozott a gyártó, hogy majd egy ilyen menetes fészekbe fogom beletekerni, és az anyával csak lekontrázom. Nincs probléma, csavarboltba lehet hozzá anyát kapni, mivel metrikus, ezért itthon is bárhol lehet kapni. Én már meg is vettem hozzá, ugyan sűrű menet, de lehet kapni. A kimenete, ez a háztól galvanikusan leválasztott és polaritás független, tehát nem kell félni a polaritásától, nem kell vele foglalkozni. Ja, hát említsük meg, hogy hogyan kell felszerelni. Tehát ezt a fogaskoszorúhoz kell fölrakni, úgy, hogy a fogaskoszorúnál innen szemből érzékel, a fogaknak a csúcsát fogja érzékelni. Hivatalosan a gyártói leírás szerint 1 mm-nek kellene lennie az érzékelő és a fogaskoszorú fogainak a csúcsa között. Én azt vettem észre, hogy az enyém az 2 mm volt, és ott is üzemképes volt. A gyári leírásban van egy feszültségérték, hogyha felszerelés után járó motornál rámérek, amennyiben olyan feszültség tartományba esik, ami ott meg van adva, tehát nem az a feszültségérték alá esik, akkor elég jelet tud szolgáltatni ahhoz, hogy kivezérelje az elektronikát. A másik vége a beavatkozó egység, mozgatónak is hívhatjuk, ők aktuátornak hívják. Ez így néz ki. Ellentétben a szervomotorral ez egy tekercs van benne, egy tekercs egy speciális fegyverzettel. Egy másikról megvan a képem, amit szétszedtem, nem egy nagy dolog, simán le kell tekerni a 4 csavart és lejön a fedél. Ilyen érdekes kialakítása van a fegyverzetnek, ilyen érdekes a kialakítás, annak az az oka, hogy minél lineárisabban tudja az erőt kifejteni. Ez egy fémházban van, alumíniumházba, átmegy rajta egy tengely, a tengely mindkét fele meg van risznézve, adnak hozzá egy kart, mindkét oldalról fel lehet húzni rá. Ebből 2 méret létezik, ez a kisebbik méret, ezt a gyártó, így mutatom, és akkor le lehet majd olvasni a feliratot, ezt a gyártó 30 kW-os motorig ajánlja, az ennél nagyobbat pedig nagyobb teljesítményű motorig is. Ugye a nagyobbat lehet használni kisebbhez is, a kisebbet azt nem igazán lehet használni nagyobbhoz, hogyha kevés lenne az ereje. Ez is testfüggetlen, földfüggetlen, galvanikusan független és polaritás független, tehát ennek se kell figyelni a polaritására. Így néz ki a karja, itt a risznis vége, ezt ide rá tudom húzni, rá tudom különböző
módon húzni, ahogy nekem jobban elfér, akár még fordítva is rá tudom húzni, akár a túloldalra is rá tudom húzni, ezért univerzális. Itt vannak a furatok, ide tudom rögzíteni vagy a bovden külső szálát, vagy adnak hozzá ilyen VL szemeket, amiket tudok rögzíteni, a másik felét pedig az adagolóra. Ez nem mindegyik kivitelhez jár, van, amelyikhez nem kaptuk meg, de filléres tétel volt csapágyboltba, tehát az se okoz problémát. Ezt most ráfogatom, hogy meg tudjam mutatni. Úgyni. Körülbelül ennyit mozdul, innen nézzük. Ennyit mozdul el, ez hát egy maximum egy 1/8 fordulat lehet, bőven elég ahhoz, hogy meghúzza a gázrudazatot. Most én meghajtom egy akkumulátorral, hogy lássátok, hogy megmozdul, egyből elmozdul a túlsó véghelyzetbe, valójában az elektronika az PWM jellel szabályozza, tehát nem kap ennyi energiát, de ez most csak ilyen kis bemutató. Tehát így működik. Ez már meg is lazult egy kicsit, nem téptem meg rendesen a csavarját. Hogyha felszereled a motorhoz, meghajthatod vele az adagolót rudazattal is, és meghajthatod bovdennel is. Én az egyik gépnél rudazattal hajtom, a másiknál bovdennel hajtom. Amelyiknél rudazattal hajtom, és nagyon-nagyon intenzív használatban van, ott ugye ezt a motorra kellett felfogatnom. Ott volt egy olyan, hogy idővel a két csapágy a két szélén kiverődött a házba, megmozdult a házba, ki kellett cserélnünk a csapágyat, be kellett ragasztanunk, ennyi problémánk volt összesen vele, de mondom, nagyon intenzív használatban, napi szinten több órát működik. És most jön az elektronikai része. Egy lemezből, hát festéssel, színterezéssel együtt max. 2-es lehet a vastagsága, tehát mondjuk egy kb. 1-es lemezből készül doboz, a hátulját egy műanyaglap zárja le, ami közvetlenül rá van fogatva a nyákra. Nem vízálló, nem poráló, elhelyezésénél erre figyelni kell, de nem kritikus, tehát fölraktuk a motorhoz, és nem volt olyan problémánk eddig még, hogy lerázódtak volna róla az alkatrészek, de azért nem közvetlenül a motorra csavaroztuk, hanem valahova a házra. Ez a 3 fekete korong, ez 3 gumidugó, ezt egyszerűen ki tudom innen pattintani. Így. Alatta potméterek, dipkapcsolók és egy ilyen elcsíphető hurok van. Összesen van benne 7 darab potméter. Itt pedig a ki- és bemenetek. Vegyük sorra a ki- és bemeneteket. Az első 2 csavarra megy az aktuátor, tehát a tekercs, a második 2 csavarra megy a pick-up, tehát az érzékelő. Ahogy mondtam, ez a 2, ez polaritás független. A harmadik pár csavarra megy az akkumulátor. Na, ez már nagyon polaritás függő. Ha elcseréled a polaritást, 2 lehetőséged van. Az egyik, hogy van benne egy védelmi dióda, és nem történik semmi. A másik, hogy kijön belőle a működtető füst, és utána már többet nem történik vele semmi. Utána lehet egy külső potmétert rárakni. Ez a külső potméter, ez nem kötelező, opcionális. A leírásban konkrét értékek vannak, hogy mikor milyen potméter kell, ugyanis van belső potméter is, ha csak az a cél, hogy beállítsd a frekvenciát, vagy nem a frekvenciát, a fordulatszámot, az be tudod a belső potméterrel is. Ha az a cél, hogy kivezess, hogy kívülről is tud állítani, akkor kell a külső potméter. Utána van 2 darab kapcsolós bemenet, az egyik az 2 pólusú, a másik az 1 pólusú, tehát azt le kell testelni. Ez a drop vagy drup, ez egy kis mértékben ejti be a fordulatszámot, ez az idle vagy idl, vagy nem tudom, hogy kell mondani, ez pedig alapjáratra ejti le a fordulatszámot. Itt a 2 pontot kell rövidre zárni, a másikat pedig testelni kell. Van rajta külön fordulatszám a kicsit lejtett fordulatra, és van rajta, tehát külön potméter a kicsit lejtett fordulatszámra, és van külön potméter az alapjáratra.
Ezen felül van még rajta olyan potméter, ami a hidegindítást teszi lehetővé, tehát álló motornál is húz valamennyi gázt, és akkor feltételezem, hogy amikor elindult, érzékeli a fordulatszámot, hogy van valami fordulatszám, és akkor emeli föl az alapjárati fordulatszámra. Ez a speed ramping, ez nem tudom micsoda, az is valami fordulatszámot állíthat. Van rajta 2 darab potméter még, az egyik az az érzékenységet növeli, a másik pedig a hullámzást csökkenti, ennek nagyon gyakorlati beállítása van, illetve vannak rajta dipkapcsolók, amit hirtelen én sem tudom, hogy mire való. Lehet, hogy azt modellezi, vagy lehet, hogy az, hogy külső vagy belső potméter, vagy majd elolvasod, oda van írva angolul. Az utolsó 2 csavar, van egy 10 voltos kimenet, és egy olyan bemenet, ami a 10 voltos kimenet visszafűzése, hogyha ezeket szinkronban futtatod. Tehát, hogyha több darab áramfejlesztőd van, aminek szinkronban kell lennie, akkor ezek valahogyan, nem tudom pontosan, hogy hogyan, kommunikálnak egymással. Azt még nem használtam ki, ezt az alapjáratra ejtést, ezt használom. És ezt valószínűleg itt is ki fogom használni. Tehát említettem, hogy ez nekem bevált, erre is ezt fogom használni. Azt, hogyha sajátom elkészül, az ma jó lesz a következő projektre. Ebbe a videóba ennyi fér, tehát nem hiszem, hogy most föl fogom rá szerelni, mert az majd egy másik videóban lesz úgy, ahogyan szoktam, hogy levideózom, megvágom, fölgyorsítom. Nekem úgy könnyebb videózni, mint hogyha ennyit magyarázok róla, mert én nem vagyok olyan beszélős ember. Akinek szüksége van, megrendeli, használja. Sziasztok!